de ugyanabban a síkban. Ugyanabban tehát a sík. viszonylag erősebben magad felé húzva. Hát a 3-as az meg valahol következik egyszer csak, de mondom, ez nem egy egyszerű. Elektromos ablak. Ha ez nincsen visszarakva a háttámra, csak be van baszva. Nem baj. Ha véletlenül dobsz egy hidast, akkor Nem csodál, nálad semmi. Egy TD Transporter. Annyira jó. sárvédőgumi hozzáér a kerékhez. Oké. Addig, amíg te mondod, hogy nyugalom. Ja, ezért stílettétek a kis Volkswagen? Igen. Isten, hogy a jó pofa. Micsoda busz, Istenem. Viszonylag kicsit hosszabb az egyes benne, ugye a szokásoshoz képest. Idáig jó. A 3-as és a 4-es az izgalmasabb. A kattogásra meg nem kell odafigyelni, nem tudom még. Ennél a váltónál egy a lényeg, hogy előre menetben sose akarja az ember berakni az ábra szerinti negyedébe, mert akkor vége van. Szúrj egy egyes, nem? Vagy legurulsz? Ja, mert nem akarja kockáztatni a hogy leír? kartert, persze. Nem jön senki, mensz nyugodtan. 3 centire van az alja, és ez nem olyan sok. Nem, az kifejezetten kevés. Főleg egy ilyen kurva nagy tengelytávnál. Csak és hol vannak most a száradó alsógatyák az autóban? Ott van. Hoppá! Egy punyar alsógatya. Csoki módra, szaros alsógatya kiterítő. Ja, tényleg ez egy 3. De nézd, ahogy elmegy!